A hangod megszólal, a kezed megmozdul, és nem tudod, miért csináltad. Egy pillanatra észre sem veszed. Biztosan te csináltad? És igen, te voltál. Ez a Tourette-szindróma. Sziasztok, Veronika vagyok, ez a legelső videóm a csatornámon, és amint már mondtam, ez a videó a Tourette-szindrómáról fog szólni. Kezdjük is, mert ez egy izgalmas téma. Először is leszögezném, igen, én magam is Tourette-szindrómás vagyok, tehát tapasztalatból is beszélek, de ez nem az én történetemről fog szólni. Kezdjük, talán a legfontosabb. Be is mutatta ennyi igazából a videócsá. Kezdjük a legfontosabbal. Mi az a Tourette-szindróma? A Tourette-szindróma egy neurodevelopmentális zavar. Köszi, tudom. Igazából kínaiul is mondhattam volna. Mit jelent ez a szó? Bontsuk ki. A neurodevelopmentális zavarok közé tartoznak a különféle agyi fejlődési zavarok, ilyenek az autizmus spektrum zavar, az ADHD, vagyis figyelemzavaros hiperaktivitási zavar, illetve a Tourette, tickzavarok és a tanulási nehézségek. A neurodevelopmentális szó 2 szóból rakódik össze. Az első a görög neuron, vagyis ideg szóból. Ez ugye azt jelenti, hogy ez egy idegrendszeri eltérés. A developmentálisnak semmi köze a mentális szóhoz, ugyanis ez az angol development, avagy fejlődésből jön. Magyarul tehát idegrendszeri fejlődési zavar. Tehát most már tudjuk, hogy ez egy neurodevelopmentális zavar. Hosszú szó és bonyolult, tudom, de még el fogom mondani egy párszor, ne aggódjatok. De pontosan mi is ez a Tourette? Csak a tikkekkel jár? Mi történik? Nézzük meg! A Tourette-szindróma alapvetően a tikkekből áll, amik akaratlan mozdulatok és hangadások. A tikkek többfélék lehetnek, alapvetően megkülönböztetünk vokális és motoros tikkeket, ez a 2 legfőbb csoportja. A motoros tikkek azok, amikor a testünk mozdulatait nem tudjuk irányítani, és ezek furcsa mozzanatokat, grimaszokat, bármiféle testileg mozdulatban megnyilvánuló tikkeket hoznak létre. Ebből is megkülönböztetünk egyszerűeket, ilyenek a várántás, pislogás például, vagy összetetteket, amik konkrét mozdulatsorok lehetnek, vagy tényleg akár ugrálás egy helyben. A vokális tikkek azok, amiket ugye a szánkkal képzünk, tehát hanghatással járnak, ezek is szintén lehetnek egyszerűek és összetettek, az egyszerűek krákogás, bármilyen különféle hangok, fütyülés, sziszegés, bármi ilyesminek a kiadása, illetve vannak az összetettek, amik komplex szavak, esetleg mondatok, szófoszlányok, bármilyen kicsit konkrétabb, például különféle állathangok, vagy tényleg teljes mondatok, idézetek is lehetnek, vokális tikkek. Tik-tik-tik. Mint azt láthattátok az előbbi bemutatóban, természetesen a tikkek járhatnak együtt, ezeket komplex tikkeknek nevezzük, amikor a vokális és a motoros tikkek együtt jönnek föl az adott szemében, és együtt rázza mondjuk a fejét, és sziszeg. Ez persze egyetlen példa csak, a tikkek bármik lehetnek. Nagyon egyszerűen, tényleg bármik. Bármilyen mondatot, amit akár soha nem mondott ki az adott illető, bármi lehet tikk. Akármi. Úgyhogy ez tud kellemetlen lenni. Viszont, ami nagy félreértés, hogy a legtöbben úgy gondolják, hogy a káromkodás, csúnya beszéd automatikusan jár a Tourette-szindrómával. Nos, ez nem igaz. A Tourette-esek körülbelül 10-15%-a szenved az úgynevezett koprolalia nevű speciális tikkfajtával, ami az obszcén szavaknak a kiejtését jelenti. Ezen kívül ismerünk más speciális tikkfajtákat is, ilyen az ekolalia, ez más szavainak az ismételgetése, illetve a palilália,
ami pedig a saját szavaidnak az állandó újraismétlése. De mi történik az agyban? Mégis hogy lehetséges az, hogy valaki nem tudja irányítani azt, hogy mit mond vagy mit tesz? Ez teljesen lehetetlen, nem? Nos, mi meglepő? Nem. Ugye, mint már beszéltük, ez egy idegrendszeri fejlődési zavar, tehát az idegrendszer nem fejlődik ki pont úgy, ahogy mindenki másnak. Egészen pontosan ez a Tourette-szindróma esetén a bazális ganglionok és a homloklebeny közti kommunikációnak a hibás működése, hogy így fogalmazzunk. A bazális ganglionok, más néven magyarul törzsdúcok, olyan szürke állományból álló struktúrák az agyban, amik a mozgásért, tanulásért, a szokások kialakításáért és egyéb kognitív funkcióért, például emlékező képességért felelnek. A homloklebeny pedig a döntésért, személyiségért, kontrollért felelős része az agyunknak. Az agyban, mint sokan tudhatjátok, különféle neurotranszmitterekkel, hormonokkal kommunikálnak a különféle agyterületek egymással. Ezek tulajdonképpen ingerület átvivő anyagok, így is nevezzük őket magyarul, amik az egyik agyterületből a másikba átviszik a parancsokat, egyéb ingereket, különféle instrukciókat. Az egyik ilyen neurotranszmitter az eléggé ismert dopamin. Nos, a dopamint leginkább a boldogság hormonaként szoktuk emlegetni, mindenki így is ismeri, úgy gondolja, hogy ez mindig csak egy jó dolog, viszont a dopamin az egy nagyon erős szer. Ha a dopamin túltermelődik, akkor ugye túl sok információt szállít át a különféle agyterületek között, amit az agyterületek már nem tudnak kontrollálni, ebből alakulhat ki az, hogy az agynak nincs kontrollja saját maga fölött, így indokolatlan, oda nem illő, fölösleges mozdulatok, hanghatások keletkeznek. És mi okozza a Tourette-szindrómát? Nos, ez a mai napig nem teljesen tisztázott kérdés. A Tourette-szindróma mögött biztos, hogy állnak genetikai tényezők, tehát legalább a hajlam az genetikai kell, hogy legyen. Ha valaki Tourette-szindrómás, kb. 50% esély van arra, hogy a gyermeke is az lesz. Hogyha viszont nem az, akkor is persze lehetnek különféle hajlamok, amik a szülőknél például még nem jöttek elő, de a gyermeknél már mutatkoznak. Ezen kívül az egyéb okok közé sorolhatók a stressz, a szorongás, egyéb hasonló neurodevelopmentális vagy másféle pszichiátriai betegségek, amik szintén hatással lehetnek arra, hogy például a dopamin termelés felboruljon az agyban. A Tourette-szindrómát egy francia pasas, akinek remélem jól fogom mondani a nevét, Georges Gilles de la Tourette. Nem biztos, hogy jól mondtam a nevét, elnézést mindenkitől, aki tud egy picit is franciául, én nem tudok, tehát bár azt hiszem, hogy ez egyértelmű volt ebből. Szóval ő írta le először 1885-ben. Az eset, amit Tourette vizsgált, egy Madame de Dampierre nevű nemes asszonynak az esete volt, aki fiatal kora óta hirtelen mozdulatokat és akaratlan kiáltásokat produkált. Tourette ezek alapján összeállított egy korképet, ami az akaratlan mozgásokat és különféle hanghatásokat írta le, ezt azóta Tourette-szindrómának nevezzük az ő tiszteletére. A Tourette-szindrómának vannak különféle feltételei, mármint annak, hogy diagnózist kapj. Első körben kell többféle tikked legyen, tehát hogyha például csak a kezedet rázogatod, akkor az egyszerű tikkzavar, vagy másféle szorongásos zavar. Viszont, ha többféle tikk jelentkezik, mind vokális, mind motoros, és mind komplex tikkek, akkor az már Tourette-szindrómának az egyik tünete. A másik fontos feltétele, hogy legalább 1 éven keresztül fenn kell állni a tüneteknek. Ez nem azt jelenti, hogy 1 éven keresztül folyton tikkelned kell. A tikkek különféle időszakban erősebbek lehetnek, akár el is tűnhetnek. Ez mind kisgyerekkorban, mind felnőttkorban egyaránt igaz. Ha az adott személy éppen rosszabb mentális állapotban van, esetleg szorong, a tikkek felerősödhetnek, vagy pont esetleg emiatt lecsökkenhetnek. Ez változhat napokban, hetekben, hónapokban, vagy akár években is. Bármikor, bármilyen hosszú időszakra megváltozhat a tikkelésnek a rendszeressége, a miensége, a tikkek fajtái.
Tehát, ha egy éven keresztül a tikkek akár csak ideiglenesen is, de folyton folyvást újra előjönnek, és nem múlnak el teljesen, vagy ha teljesen el is múlnak, egy idő után ismét visszatérnek, ez már Tourette-szindrómának nevezhető. Ami még nagyon fontos, hogy a Tourette-szindrómához a tüneteknek már gyermekkorban el kell kezdődniük, ha felnőtt korban alakul ki, azt egyéb tikkzavaroknak nevezzük. A Tourette-szindróma leggyakrabban kisgyerekeknél mutatkozik. Először 5 és 7 éves kor között a leggyakoribb, hogy az első tünetek megjelennek. A legtöbb esetben tinikorban felerősödnek a tünetek, és fiatal felnőtt korban pedig valamennyire enyhülnek, esetenként el is tűnnek. Természetesen vannak olyan személyek, mint például én is, akiknél később jelentkeznek az első tünetek, például tiniként. A fontos az, hogy gyerekkorba kezdődjenek a tikkek, mert a felnőtt korban az valami másnak a következménye, azt nem nevezzük Tourette-szindrómának, akkor is, ha a tünetek nagyon hasonlóak. Nyilván ez azért ennyire fontos a diagnosztikában, mivel, mint beszéltük, ez egy fejlődési zavar, tehát ez felnőtt korban már nem igen tud előjönni, mert addigra az agyunk már teljesen kifejlődött. A diagnózis pszichiáter, nyilvánvalóan gyermekpszichiáter, illetve neurológus állítja ki. A Tourette-szindróma a tudomány jelenállása szerint nem gyógyítható probléma, azonban enyhíthető. Különféle kezelési módszereket ismerünk, amikből a leggyakoribbak a különféle szokás átalakító viselkedésterápiák. Ezek a terápiák elsősorban arra jók, hogy az adott páciens megtanulja felismerni, hogy jön a tikk, és minél inkább meg tudja ezeket állni, esetleg lecsökkenteni, halkítani, vagy más tikkre lecserélni. Ezekből a legismert Tehát ezekből a legismertebbek a CBIT vagy a HRT nevezetű terápiák, amiket kicsit bonyolult lenne elmagyarázni, de mind a kettő pont erre a szokásterápiára alapul, hogy újféle szokásokat alakítsunk ki a régi, berögzült, rossz agyi szokások helyett. Nagyon tud használni természetesen a relaxáció, a mindfulness, a különféle egyéb pszichoterápia, ami a szorongás oldásáról vagy kezeléséről szól, illetve vannak különféle kísérleti fázisban lévő gyógykezelések, ilyen kísérleti kezelés például a DBS, vagy mélységi agyi stimuláció, ami elektródákat ültet az agyba, hogy szabályozza azt, ez még mondom kísérleti fázisban van, azonban már több helyen elérhető, viszont mivel ugye kockázatokkal jár, és nem teljesen biztos, hogy hosszú távon jó hatású, ez még csak kísérleti, és súlyos esetekben használják. Természetesen a Tourette-szindrómára is lehet szedni gyógyszert, mint a legtöbb pszichiátriai betegségre. Ezeknek a nagy része különféle szorongásoldó, hogy ez közvetetten enyhítse a tüneteket, illetve dopamingátló szerek, amik a dopamin túltermelését gátolják. Ezek nagyon fontos, nem mindenkinél működnek, sok mellékhatásuk tud lenni, főleg akkor, ha a beteg esetleg más betegségben is szenved, vagy más gyógyszereket is szed. Leggyakoribb mellékhatása, hogy a dopamin csökkentése miatt az agy lassabban, tompábban tud csak működni, ezért gyakori a fáradékonyság, esetleges tanulási vagy munkabeli nehézségek. Ami még fontos, hogy a gyógyszerek soha nem szüntetik meg teljesen a Tourette-szindrómát, mint mondtam, a Tourette-szindróma nem gyógyítható jelen állásban, a Tourette az csökkenthető. A tünetek csökkenése mellett abban segít még a gyógyszer, hogy a páciens jobban megtanulja, hogy hogyan kezelje a tikkeket, vagy hogyan folytsa vissza őket. Fontos, hogy a páciens nem maga dönti el, hogy a tikkek keletkeznek-e vagy sem. A tikk egy betegség tünete, tehát nem befolyásolható az, hogy kialakuljon. Viszont a páciensek nagy része vissza tudja fogni valamilyen szinten a tikkeket. Ilyen például, hogy egy páciens egy adott időintervallumig vissza tudja szorítani a tikkeket, és egyáltalán nem tikkel. Ez lehet 5 perc, vagy akár 5 óra is. Viszont ezzel kapcsolatban fontos megjegyezni, hogy akik ezt képesek megtenni, általában arról számolnak be, hogy miután szabadon eresztették a tikkeket, tehát már nem fogják vissza többet, jóval többet tikkelnek, mint hagyományosan, tehát tulajdonképpen bepótolják a tikkelést. Ami még ilyen lehet, hogy esetleg az egyes érintett személyek
vissza tudják csökkenteni a tikkeket, például halkabban kiabálni, halkabban elmondani az adott szót, esetleg kicsit kevésbé rázni például a kezüket. Ami még nagyon fontos a Tourette-szindrómával kapcsolatban, hogy körülbelül a Tourette-szindrómások 88%-a, tehát majdnem mindenki, hogy leegyszerűsítjük a dolgot, különféle komorbid zavarokban is szenved, tehát ezzel összeköttetve más pszichés vagy fejlődési zavarokkal. Ezek közül a leggyakoribb az ADHD, vagy figyelemzavaros hiperaktivitási zavar, ami körülbelül az érintettek 60%-ánál jelentkezik komorbid zavarként. A másik nagyon gyakori az a különféle kényszerbetegségek, leginkább az OCD, ugye a legismertebb kényszerbetegség, obszesszív-kompulzív zavar. Ez körülbelül 30-35%-ánál jelentkezik a Tourette-es betegeknek. És ha már a számoknál tartunk, nézzük meg, körülbelül mennyi ember Tourette-es a világon. A Tourette-es adatokat általában gyermekek között veszik le, így arról tudunk pontos statisztikákat. Felnőtteknél azért nem számoljuk, mert egyrészt sokkal enyhébbek tudnak lenni a tünetek, ez persze nem minden páciensnél van így, fel is erősödhetnek felnőtt korra a tünetek, viszont ugye a felnőtteknél már nem is alakulhat ki, tehát ami gyermekkorban nem alakult ki, azt nem nevezzük Tourette-nek. A gyermekeknél a statisztikák alapján körülbelül 1000-ből 3 gyermek szenved Tourette-szindrómában, ami még különleges adat, hogy a fiúkban 3-4-szer gyakoribb a Tourette-szindróma előfordulása, mint a lányokban. De a Tourette-szindróma igazából hátráltat bármit is. Nos, ez egy kettős kérdés. Alapvetően nem annyira, mint más neurodevelopmentális zavarok, tehát nem hátráltat annyira például kapcsolatteremtésben, mint egy autizmus spektrum zavar, vagy a koncentrálásban, mint egy ADHD zavar. Viszont, főleg nyilván publikus helyen, vagy olyan helyen, ahol az adott személy még nem túl jártas, ott elég kellemetlen szituációkat tud okozni, ha nem mindenki veszi le, hogy az adott gyermek vagy felnőtt Tourette-szindrómával szenved. Ez főleg akár gyermekeknél, de bármilyen korban nagy kihatással lehet az önértékelésre vagy a szorongásra, esetleg különféle társadalmi elszigetelődésekre, vagy társadalmi szociális szorongás betegségekre és zavarokra. A tanulás és a munka világában nem sokat nehezít a Tourette-szindróma, tehát koncentrálni ugyanannyira tud egy Tourette-es, ugyanis ezek tulajdonképpen csak reflexek, mintha pislognánk. Sokszor talán észre se vesszük. Ami viszont tud ebben nehezítés lenni, hogy másokat annál inkább tud zavarni. Akár a tanulásban, akár egy vizsgán, akár a munka közben. Én például az érettségimet egy teljesen külön teremben írtam, hogy senki más ne zavarjon az, hogy állandóan furcsa hangokat adok ki. Ami még nehezítés a Tourette-ben, az önértékelésen, különféle szorongásokon kívül, az leginkább az, hogy néha magunkat is idegesítjük, hogyha már túl sok egy tikk, ha már nagyon sokat tikkelünk, hogyha újra ugyanaz az egy tikket csináljuk, akkor előbb-utóbb a saját magunk agyára is megyünk, illetve néha a tikkek tudnak fájni. Az állandó izommozgatás, az, hogy nem tudjuk nyugtatni hagyni egyes testrészeinket például, ezek különféle izomfeszüléseket, fáradtságot tudnak okozni. Néha napján, ha a tikk olyan, akkor tudunk olyan tikkeket tenni, ami magunknak nem teljesen kellemes, például ott tikkelünk, ahol nincsen hely, és akár mást, akár egy tárgyat véletlenül megütünk kézrázás közben, amit mi nem tudunk kontrollálni. Ez nyilván különféle fájdalmas, kellemetlen, esetenként veszélyes szituációkat tud okozni. Alapvetően ezen kívül, amiben még észrevehetően gátol a Tourette-szindróma, az a jogosítvány kérdése. A jogosítványt a legtöbb országban Tourette-szindrómával lehetséges kapni, viszont fontos, hogy milyen mértékű a Tourette-szindróma, illetve milyen tikkák vannak, milyen gyakoriságúak, és mennyire tudja azt a páciens befolyásolni, vagy mennyire hatnak neki például a gyógyszerek. Ha egy Tourette-szindrómában szenvedő mégis kap jogosítványt, mivel például a motoros tikkei nem olyan erősek, azok enyhültek, azt jobban tudja befolyásolni, vagy szinte nem is jelentkeznek nála, akkor is gyakrabban kell például felülvizsgálaton részt vennie, vagy
gyakrabban ellenőrzik, hogy még mindig képes-e ugyanúgy vezetni, anélkül, hogy a motoros tikkjei ebben gátolnák őt. Én például nem valószínű, hogy kaphatnék jogosítványt. Ez még az évek során változhat, egyelőre elég sok motoros tikkem van, amit nem tudok annyira befolyásolni, számomra a gyógyszerek sem túlzottan hatnak, úgyhogy egyelőre nem próbálkozom a jogosítvány megszerzésével. Ami még Magyarországon érdekes kérdés lehet, az az SNI. Az SNI ugye a sajátos nevelési igényű gyermekeknek a csoportja. Ez különféle kedvezményekkel, felmentésekkel járhat. Ezt elég sok mindenre meg lehet kapni, mind testi, mind mentális fogyatékosságokra, visszamaradottságokra. Ezt meg lehet kapni akár diszlexiásként, mivel ugye ez nehezít a tanulásban, tehát sajátos nevelési igényed van, erre például több időt kapsz akkor a dolgozatoknál. Viszont ezt ugyanúgy meg lehet kapni, ha valakinek például féllába van, mert ugye sajátos nevelésre van igénye, mert a testi órán nem fog tudni ugyanúgy teljesíteni. A neurodevelopmentális zavarokhoz nem jár automatikusan SNI papír, viszont nagyon gyakran. Ugye az autizmus, spektrumzavar, az ADHD mind tudnak nehezíteni mind a tanulásban, mind a közösség életben egyaránt. A Tourette-szindrómára csak különösebb esetben szoktak adni, ha már nagyon erősen befolyásolja a mindennapi életét a Tourette-szindróma az adott páciensnek, illetve leggyakrabban akkor, hogyha komorbid zavarokkal együtt jelentkezik. De miért is lenne bárkinek fontos, hogy SNI is legyen? Nos, leginkább azért, mert ha egy gyermek SNI is, akkor rengeteg kedvezményt kap, mind gyermek, mind egyébként felnőtt korában is, ha gyermekként már megkapta ezt a papírt. Különféle családi és adókedvezmények, különféle iskolai plusz kedvezmények, könnyített tanulás, könnyített testnevelés, különféle felmentések, egyes vizsgatípusok, beszédek, bármiféle esemény alól. Nyilván, hogyha valaki nem igazán turettes, ha szabad így mondani, akkor ez valóban nem is számít, mert nem nagyon van szüksége több időre egy vizsga megírásához, csak azért, mert így kell. Viszont ha valakinél ez súlyosabb, akkor akár már indokolt is lehet, illetve természetesen ugyanúgy egy neurodevelopmentális, ugye már ismerjük ezt a szót, tehát egy agyi, idegrendszeri fejlődési zavar, tehát tulajdonképpen egy betegség, ami az agyunkban kialakult, úgyhogy ilyen szempontból ugyanannyira jogosultak vagyunk az ilyesféle kedvezményekre. Röviden és tömören ennyi lett volna, amit a Tourette-szindrómáról tudni kell. Ha tetszett a videó, kérlek lájkolj és iratkozz fel. Most pedig röviden még elmondom, hogy ezen a csatornán mikre lehet majd számítani. Egyrészt, mint már mondtam, Veronika vagyok, a teljes nevem Farkas Veronika, 18 éves vagyok, Magyarországon élek. Szó lesz itt mentális egészségről, kereszténységről, és igazából elég sok mindenről, mert az érdeklődési köröm nagyon tág. Bármikor feljöhet művészet, könyvek, irodalom, akármi. Én Veronika voltam, köszönöm, ha végignézted ezt a videót, legközelebb találkozunk. Sziasztok!